Sok szeretettel köszöntelek, én Spanics Dóra vagyok, a Longevity Summit Hungary főszervezője, és hát nem titkoltan eléggé elhivatott, lelkes az egészségtudatosság a táplálkozás terén, úgyhogy a mai beszélgetést külön izgalommal vártam, ugyanis a mai vendégem Barta Ákos, élelmiszerbiológus, táplálkozáskutató és a táplálkozás beállítás alapítója, szakmai vezetője. Ákos több mint másfél évtizede azzal foglalkozik, hogy ebben a ma kialakult káoszban rendszert adjon azon a területen, amit ma táplálkozási információnak vagy akár egészségtudatos táplálkozásnak hívunk. Ha te is álltál már tanástalanul a vitaminos polc előtt, vagy érezted azt, hogy két szakértő homlok egyenes mond egymásnak, vagy ellentmond egymásnak egy adott témában, akár egy konkrét alapanyaggal kapcsolatban, akkor ma jó helyen jársz. Ákos, szeretettel köszöntelek, és nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én is köszönöm a meghívást. Amikor egészségmegőrzésről, vagy akár egészségtudatosságról, prevencióról beszélgetünk, vagy akár hosszú távú gondolkodásról, nagyon sokszor legtöbbünknek a különböző csodadiéták, ma felkapott szuperélelmiszerek, vagy akár marékszámlaszedő vitaminok jutnak eszünkbe. Ha most így kicsit úgy tágítjuk a nézőpontokat, és végig gondolod, mi az, amit ma szerinted szinte mindenki igaznak hisz a táplálkozás terén, de neked mondjuk akár még a vérnyomásod is felmegy tőle? Nem is biztos, hogy tudnék én ilyet mondani. Tehát azt gondolom ebből a szempontból egy részben, hogy például a kalóriadeficitnek bármilyen irányba kezdjük azt kibontani, annak mindig van például egy adott súlya. Tehát, hogy amikor éppen valakinél ugye a fogyás a cél, amit lássunk be, hogy az érdeklődők nagy részénél ugye ez általában véve egy fókusz. Amit említettél ezen belül, ugye itt a rövid távú gondolkozás, az mindenképpen egy probléma. Most azonnal. Nem csak az, hogy azonnal, hanem hogy akár időszakosan, tehát én nem szeretem abban különbséget tenni, hogy diéta, és akkor ez egy pozitív vagy egy negatív élő fogalom bármilyen szempontból, hanem inkább az, hogyha valaki jellemzően rövid távúan gondolkozik bármilyen ide kapcsolódó kérdésben, vagy időszakosan, tehát hogy ő azt gondolja, hogy amikor 20 évesen sikerült lefogyni az éppen aktuális nyári szezonra, vagy 30 évesen az esküvő előtt, akkor az majd később is fog működni. Ugye ezt látjuk, hogy az életkor előrehaladtával, főleg hölgyeknél, amikor már a hormonális összefüggések is bonyolódnak, akkor ez nem lesz így. De ehhez kapcsolódóan ugye itt a kalória kérdés, és azt nem mondom, hogy feláll a hátamon az, hogy fogalmaztál te ebben a témában, de azt látjuk jelen pillanatban, hogy a fehérjebevitel kérdése az egy talán mindenkihez eljutott téma, és akkor ezért rakunk fehérjéket már dústott élelmiszerekbe. Ráadásul látjuk az egyéb ilyen piaci összefüggésekből, hogy van olyan mértékben, hogy mondjuk teljesavú fehérjét egyre nehezebb beszerezni. Tehát, hogy annyira felment ezeknek az alapanyagoknak is az ára. A másik, amit én gyakran szoktam említeni, hogy nyilván erős van kommunikáció, meg a legtöbb ember valamennyire ezt is gondolja, hogy az élelmi rostbevitelnek a fontossága az úgy eljut, és akkor ebből vannak olyan kezdeményezések, hogy sörgyárak éppen azzal foglalkoznak, hogy hogyan tudnak rostos sört gyártani, és ezekbe a piaci ilyen tendenciákba belefolyni. De ugye mivel mi az elmúlt 15 évüket azzal töltöttük, hogy az egyéni szempontokat hogyan tudjuk egy részben mind feltérképezni, vagy legalább a jelenségeket megérteni, és ehhez milyen javaslatokat, tanácsokat, vagy ismereteket tudunk hozzáadni, így gyakorlatilag minden olyan témába kénytelenek voltunk belefolyni, ami bármilyen szempontból előjön. Én magam egyedül az ilyen nagyon drasztikus növényi alakú étrendekről nem nagyon szeretek témákat fölhozni, vagy tehát ez általában nálunk ez nem egy olyan a dolog, amit mi téma szeretünk itt az előtérben tartani. Tehát úgy mondom, a mi gondolataink mondjuk az óvo-laktopeszko vegetáriánus étrendtől terjed, egyéb akár nevezzük paleolit szemléletű diétákig, valamint ugye ezen belül bizonyos, ahogy mi hívjuk ilyen táplálkozás terápiákig, mint mondjuk irritábilis bélszindróma esetén az alacsony FODMAP étel, de ez csak egy példa sok közül. Igen, itt ugye most be is hoztad ezt, hogy egyedileg összeállítjátok be ugye a táplálkozás, és ha jól olvastam, ugye most már 9 fős csapattal dolgozol együtt, viszont te az elmúlt években, vagy most már évtizedekben gyakorlatilag nem csak kutattad ezeket az étrendeket, hanem majdnem, hogy az összes ilyen szexi, divatos, nem tudom, paleo, keto, low carb diétákat ki is próbáltad, tesztetted a gyakorlatban, hogy ezek a tapasztalatok is hozzájárultak akkor ahhoz, hogy
azt hallod, hogy nincs akkor olyan étrend, ha jól értem, ami mindenkinek jó. De azt gondolom, hogy van olyan étrend, ami mindenkinek jó, vagy legalábbis olyan étrendi alapelvek, vagy ahogy mi hívjuk a közszabályok, amik mindenkinek jók. Ez is messzire vezetne, hogy ez mit jelent, de a személyre szabás van, úgymond, és nyilván ezt is túlságosan lehetne bonyolítani, aminek vagy adott esetben van értelme, vagy nincsen. Ez megint egy egyéni jellegű kérdés, hogy ki milyen alapinformációkkal rendelkezik, mennyi tapasztalata van, akár csak arról, hogyha kipróbált már, vagy fogalmaztál bizonyos megközelítéseket, akkor abból mi az, ami bevált. Tehát, hogy így a személyre szabásnak én azt mondanám, hogy az elsődleges célja, ami nálunk ebben az ügyben bevált, az talán az a plusz motiváció, amit ezek a megközelítések adhatnak. És itt gondolhatunk arra, hogy ugye mi biztosítunk különböző genetikai vizsgálatokat, amiknek mondjuk ez a nutrigenetikai része az erős megelőzési célból, hogy akkor a makrotápanyagok, bizonyos mikrotápanyagok összefüggésében, vagy hogy az illetőnek vércukorral, koleszterinnel, vagy egyéb jellemző problémákkal miként lehetnek egyénileg gondjai, vagy bármi egyéb, ami akár testalkatból, családi egészségügyi problémákból, vagy az éppen rendelkezésre álló labor eredményekből leszűrődhet. Én is, ha jól láttam, egyébként dolgoztok együtt szakorvossal is, dietetikussal is, hogy áll össze ide csapatmunka, hol van ez a határ, amikor azt mondod, hogy ez már nem a te kompetenciád, de már nem te fogsz segíteni. De ugye nálunk mindig az volt az alap nézőpont, már vagy mint egy ilyen küldetésszerűen, hogy az élelmiszertudományi ismereteket, ahol alapvetően én szerzem az ismereteimet, a táplálkozástudományi ismereteket, akár ugye dietetikai képzésben mi és milyen formában hangzik el, vagy lehetne az is ugye ennek egy jó kiegészítője, csak ez nálunk nagyon kismértékben működik, hogyha valaki olyan dietetikus, akinek van konkrétan kórházi tapasztalata. Mert az alapvetően nem a mi működésmódunkba tartozik, de ilyen jellegű kinyúlások, vagy most csak mondok egy másik extrém példát, egy olyan dietetikus kollega, aki az életét arra tette föl, hogy ő mondjuk epilepsziás gyermekek terápiás ketogén étrendjének az összeállításában pro és kontra segítséget tud nyújtani. Tehát ilyenekre mindig vállalkoztunk, hogyha van együttműködő, ugye az orvosi rész az pedig az a harmadik, hogy az orvostudományi ismereteket ebben a 3-as szett-háromságban miképpen tudjuk legalább ugye belgyógyászati szempontból valahogyan összehangolni, és így keresni, ahogy mi szoktunk fogalmazni, elsősorban megoldást olyan szubklinikai állapotokra, ami még mondjuk a közegészségügynek nem üti meg azt a szintjét vagy mércéjét, ahol ott mélységbe lehet menni a dolgban, hogy az előbb említett irritális bélszindróma ilyen, de mai napig még az inzulinrezisztencia is ebbe az esetbe tartozik, vagy néhány egyéb gyerekkori, felnőttkori probléma, és akkor ez így áll egy részben össze. Ugye ehhez kapcsolódnak a laborpartnereink, tehát magyar laborpartner, külföldi laborpartner, ahol megpróbáljuk ezeket az egyéb szempontokat ide vonatkozóan kiegészíteni. Nyilván vannak olyan kollégáim, akik táplálkozástudományi MSc-t végeztek, vagy ott doktoráltak, és akkor ezeket az egyéb szempontokat igyekszünk valahogyan közvetíteni. És neked honnan indult ez a fajta elhivatottság, és ez a mély érdeklődés, ugye élelmiszerbiológus, az első végzettséget, de onnan indultál, ha jól tudom. Élelmiszermérnök. Tehát csak én magamat azért hívom így, hogy élelmiszerbiológus, mert azon belül ugye az ilyen biológia, biotechnológiai összefüggések érdekeltek a legjobban, ez a mai napig így van, tehát hogy élelmiszer, biotechnológia, élelmiszer, biológia. Tehát azzal én sosem szereztem tapasztalatot, hogy akkor hogy kell az aromákat kivegyészkedni, és akkor azoknak milyen felhasználási módja van az élelmiszeriparban. Az élelmiszerek, tehát az agrár élelmiszer vonal az, ami mindig a legközelebb állt hozzám, ezen belül ugye nyilván nagyon erősen ilyen gazdasági összefüggések is, és az első gyakorlati helyem, munkahelyem az pont egy olyan amerikai cégnél volt Magyarországon is, meg az Egyesült Államokban is, ahol volt egy nagyon erős állatgyógyászati vonal, természetes összetevőkből, tehát szerénes élesztő például konkrétan, meg egy humán ugyanilyen kutatási vonal, hogy akkor bizonyos étrend kiegészítőkkel az étrendhez kapcsolatban hogyan lehet elérni eredményeket
akár az állatgyógyászatban, akár a humán, nevezzük ezt inkább úgy, hogy megelőzésben, és így a mai napig például nagyon szoros együttműködésünk van egy olyan dán céggel, aki Európában élen járt abban, hogy a szelénes élesztő az miért annyira fontos az európai ember számára, ehhez hasonló néhány dolog, és aztán ez fejlődött végül is egy ilyen táplálkozástudománnyal is összefüggő kezdeményezésé, ahol ezeket a nemzetközi szempontokat, vagy az étrendkiegészítőkhöz, étrendhez kapcsolódó szempontokat próbáljuk a mai napig összehangolni. Van olyan egyébként, amit mondjuk 15 évvel ezelőtt teljesen bizonyosság azt gondoltad, vagy úgy hitted, hogy ez akkor így valid, és mondjuk ma már máshogy látod. Tehát ahogy így fejlődött, neked is tágult az ismereted, bővült a tudásod ezzel kapcsolatban, hogy mi az, hogy egészséges táplálkozás. Nagyon, nagyon sok ilyet nem tudnék mondani, mert visszakanyarodva, tehát hogyha az alapszempont az, hogy egyéni kérdésekre hogyan tudunk választ adni, akkor ugye ez egy olyan attribútum, ami, hogyha benne van a rendszerben, akkor olyan hatalmas vagy ellentmondások nem lehetnek, maximum ilyenekben, de ez a mai napig így van, ez egy fejlődő dolog, hogy akkor mondjuk a makrotápanyag arányokat kinél hogyan alakítsuk. És akkor a szénhidrát bevitele, tehát azt mondjuk meg tudom így említeni, így emlékezetből a mai napig visszamenőleg, hogy az elején volt, hogy a kelleténél kevesebb szénhidrátbevitelt javasoltunk, egyes esetekben, mint amit mondjuk ma tennénk, vagy hogy hogyan foglalkoztunk egyéb kérdésekkel, mint akár azzal, hogyha mondjuk egy adott étrendi megközelítés nem működött, mert nyilván ez előfordult, akkor azt hogyan tudtuk kiegészíteni vagy fejleszteni valamilyen irányokba, de 2011-ben ilyenekről, hogy alacsony FODMAP étrend, hát szerintem csak nagyon a vágyfülűeknek lehetett hallani, tehát az pont onnantól kezdett el egy olyan megközelítésé válni, amiről írtak az információt. Szerintem 2015-ben, hogyha a PubMed-en volt 50 darab publikáció ebben a témában, akkor sokat mondok. Tehát, hogy ilyeneket. Nekünk sokkal nagyobb kihívást okozott az évek során az ilyen szociopszichológiai szempontoknak a megértése, az azokkal való foglalkozás, és hogy egy adott esetben ezzel mit tudunk kezdeni egyáltalán. Ezek mennyiben az életmódhoz vagy a táplálkozáshoz kapcsolódó kérdések. És mennyire látod azt kihívásnak, hogy pont Anyos be is hoztad, hogy mondjuk 10 évvel, 15 évvel ezelőtt még sokkal kevesebb információt rendelkezésre, hogy én azt gondolom, meg azt látom, vagy utána magamat is figyelem, hogy hány ilyen cikkeznek oldalt olvasok, hogy elég nagy teret nyert maga az, hogy az egészségünkkel, a táplálkozásunkkal foglalkozunk, talán egyébként a Covid óta még inkább, és óriási a zaj. És mondhatjuk, hogy a káosz is a régi dogmák, sablonos iránymutatások, meg akár az újító trendek terén, hogy miben látod te jobb nehézséget? Ez 10 évvel ezelőtt, vagy 15 évvel ezelőtt is így volt, csak akkor mi ugye tudatosan azt a döntést hoztuk, hogy a módszereinknek a legnagyobb részét ezt az evolúciós szemléletre alapozzuk. Tehát, hogy azok a antropológiai, biológiai egyéb szempontok, amiknek van valamilyen evolúciós alapja, azokat tettük még meg a gondolkozásmódunk alapjának. Ez a mai napig így van, ugye ebből az egyik kedvenc téma az a vízimajom elmélet, és a vízimajom elméletnek ugye a táplálkozási összefüggései. Vagy egyéb olyan antropológiai kutatások, amik a belgyógyász tankönyvekben is benne vannak, csak az 1500. oldalon, és valószínűleg nem olvasta el ott senki, meg nem nézett utána, hogy miért volt az érdekes mondjuk Ausztráliában, tehát itt nem az ősemberről beszélgetünk, hogy az ott köztünk élő benszülötteket, akiknek már súlyos mondjuk anyagcsere zavaraik voltak, én visszarakom kutatásban az eredetihez közelebbi életmódjukra, és akkor mi történik velük. Ugye ezeken előadásokban én szoktam mondani, akár orvosi egyetemen is, tehát feleleveníteni ezeket a dolgokat. Tehát, hogy ezek voltak az alapok, mégis ez a mai napig így van, és akkor ezekből próbáltuk meg, hogyha a genetikát meghozzuk, tehát ilyen epigenetikai összefüggéseket, akár egyszerű ilyen metabolomikai kérdéseket, amik akár laborban vizsgálhatóak is, vagy az egészségügyi problémáknál, hogyha jöttek információk arra vonatkozólag, hogy mondjuk az irritábilis bélszindrómával mit lehet a leghatékonyabban kezdeni. És
Nyilván abban nem voltunk biztosak, hogyha mi így ezt alkalmazzuk, akár 2018-ban, akkor annak milyen eredményei lesznek, de úgy tűnik, hogy jó volt a szimatunk, és belenyúltunk olyan dolgokba, amiről már látjuk, hogy rengeteg információ áll rendelkezésre, és ezek ugyanazt támasztják alá, mint ami tapasztalataink között is szerepelt. És ez valahogy így, tehát ezeken az alapokon alakult, vagy alakul a mai napig folyamatosan tovább. Én összességében véve nem gondolom a kérdésén másik részére válaszolva, hogy nagy átlagban jobb lenne az embereknek a megértése ebben a témában, ami egy részben probléma, de a zaj az valóban nagy, és ami szerintem zavaró, hogy a zajnak egy jelentős része az ilyen sokszor akár szándékosan az összezavarást, tehát a zavarosba való halászást célozza, akár tudományos oldalról is, hogy ugye, ahogy például Szenti Gábor szokott fogalmazni, hogy megélhetési tudomány, és hogy kvázi megmondták nekem, hogy körülbelül mi kellene, hogy kijöjjön, akár bizonyos élelmiszercsoportok pro és kontra vonatkozásában, egészségügyi problémák tekintetében, és ez aztán zavarja, tehát számos ilyen dolgot tudnál mondani, hogy akkor a probiotikumok jók vagy rosszak, ki szerint milyen. Nyilván, ha belemegyünk ezekbe az információkba, akkor ott már látjuk, hogy adott esetben mi volt az alap. És aztán ugye az lecsapódik aztán a médiában, vagy a social médiában, meg egyéb felteken, és akkor ki mi az, amit ebből gondol, és ebben nyilván kulturális szempontok is benne vannak, hogy ugye a magyar ember az milyen élelmiszerekről mit gondol. Ugye ebben nekünk nyilván az egyik legnagyobb ilyen kulturális problémánk az a kenyérfogyasztásnak például a pro és kontra szempontja, miközben mi azt mondjuk 15 éve, hogyha tehetjük, akkor tegyük le a pékárukat, és mindenkinek sokkal egyszerűbb. De nem is mindig azt szerettem, a nagyszüleink is mindig azt tettek, legalábbis én mindig ezt hallgattam, amikor családom belül is próbáltam ezt. Szerintem minimalizáljuk, még ha nem is sikerült teljesen csökkenteni, de hát miért a teljes kiörlésű azért nem? Lehet, hogy például táplálkozás, hogyha ezt a példát említett táplálkozás tudományi szempontból meg lehet ezt érvekkel támasztani, de ha most nekem itt ülne a világ 10 pontjáról 8 élelmiszermérnök kollégám, akkor mi gyorsan, mert azt megtettük, arra konszenzusra jutnánk, hogy ha valamit, akkor pont a teljes kiörlésnek nincsen értelme élelmiszertudományi szempontból, akár a történetét tekintve ennek a terméknek az antitápanyagtartalma, vagy más szempontokból figyelembe véve. És mennyire kell, én pont mondtad, hogy azért pont ugye nagy a zaj, azért egyre többen, ez a dezinformáció zavarjuk is össze a fogyasztókat, mennyire kell nektek edukálni, hogyha valaki egyénileg állnak, mert tudom, hogy vannak előadásaitok, vannak anyagok, amik elérhetőek, de hogy mennyire érzitek azt, hogy például egyáltalán megértésbe kell ahhoz hozni a saját testét illetően, hogy el tudja fogadni azt, hogy akkor értem, hogy nekem miért ez a jó irány. Ez amiatt nagyon nehéz, hogy a táplálkozás beállítás az különben úgy indult, hogy nekünk nem kell feltétlenül személyesen emberekkel találkoznunk, hanem hogy van mondjuk egy hétvégi programunk 5-6 órában, ahol végigveszik ezeket a dolgokat, megbeszélünk egyéni kérdéseket, vagy én vagy a kollégáim tartunk ilyen edukatív jellegű ismeretterjesztő előadásokat. Mai napig is azt gondolom, hogy ez lenne a legfontosabb. Tehát, hogy egy adott témában valaki legalább meghallgat először egy ilyen előadást, aminek ugye van valami struktúrája, tehát hogy hogyan akarunk A-ból B-be eljutni, meg ugye maga a téma felvetés. Tehát nyilván, aki fordítani szeretne, annak nem az irritábilis bélszindróma előadást kell először hallgatnia, és fordítva, vagy nem az én előadásomat kell a menopauzáról meghallgatni, hanem annak a kolléganőmét, aki ebbe jobban beleásta magát, és akkor esetleg így tovább haladva, mert amúgy meg azt mondanánk, hogy egy ilyen személyes találkozás esetében nyilván legalább 2-3 alkalom az, ami ideális ahhoz, hogy akkor megbeszéljünk dolgokat, hogy a fejleményeket, tapasztalatokat, egyebet, nyilván ez lehetne minden évben egyszer, ezek közül az alkalmak közül, de hogy valahogy így haladni, annak függvényében, hogy kinek milyen alapinformációi vannak, vagy milyen egészségügyi kérdései vannak. Kicsit úgy visszakanyarodva még talán egyik legelső gondolatom volt az ugye, hogy sokszor ezeket a gyors megoldásokat keressük, hogyha az egészségtudatosságra gondolunk, nyilván tiszteleti kivételnek, én most egy zártagra gondolok,
És én most szándékosan nem az étrendkiegészítőkről, vitaminokról kérdeztelek, ugye, aki majd így követ minket, vagy követett minket korábban, többször beszélgettünk ebben a témában, meg még fogunk is, mert azt látom, én személy szerint, de majd ezt jobban megerősítem, mert eddigek alapján is ezt tudom mondani, hogy mindenkinek azért van egy egyedi rendszere, egy alaptáplálkozás van, és amire ugye érdemes támaszkodni, és hogy ezek az alapok nincsenek rendben, akkor ugye a kiegészítők, benne a nevükben is ugye kiegészítők nem fognak tudni csodát végezni, vagy az túlzásra semmit sem érnek, de biztos, hogy nem tudnak mondjuk úgy hasznosulni, mint ha mondjuk oda visszakanyarodunk, hogy valakinek rendben van az alvása, milyen a légzésnek a minősége, mennyire figyel ezekre, milyen a folyadékbevitele, sorolhatnánk. És manapság én azt látom, hogy nagyon-nagyon sokan küzdenek például krónikus kimerültséggel, fáradtsággal, hogy bármit tesznek, lehet, hogy délután 3-ra semmilyen energiájuk nincsen. Ha te mondjuk így ránézel valakinek a tányérjára, tudsz ilyen szinten ebbe tanácsot adni, hogy mi az a 2-3 darab, amit mondjuk változtatni kéne ahhoz, hogy energikusabbak legyünk. Egy részben különben tehát az elmúlt éveknek az egyik fejleménye, hogy ha az étrendi témákat hasonlítjuk össze az étrendkiegészítési témákkal, akkor a második, tehát az utóbbi az sokkal népszerű. Tehát az viszont látható módon akár egy-egy készítmény vonatkozásában, vagy egy-egy egészségügyi kérdés vonatkozásában is sokkal népszerűbb. Ebből amúgy következik az, hogy a legtöbbször az alapdolgokkal nincsenek az emberek kellőképpen tisztába. Amit már mondtam, arra visszareferálnék, ugye, hogy az európai lakosság szelén hiánya, és mint egy alapétrend kiegészítő, mert ebből jön majd az étrendi összefüggés, és akár ugye a szelénnek a célzott tudatos pótlása. Mert ugye, hogyha a tányért nézzük, ebből következik az, hogy a rendelkezésünkre a tudományos adatok alapján heti 1 kiló tengeri eredetű ételt kellene mindenkinek Európában nagyjából megennie, hogy megfelelő szelénbevitelt tudjon biztosítani. Na most ez a mediterrán országokban nagyjából sikerül, tehát ez egy 50-60 kiló per év. Ettől mi nagyon-nagyon messze vagyunk. Ez már egy probléma, tehát mind az a kérdés, hogy mondjuk halétel, vagy ezen belül tengeri ilyen ételek hányszor szerepelnek a héten a tányérokon. Ugye, vagy férfiaknál ugye gyakran látjuk, hogy a körítés az nem megfelelő, tehát mondjuk fehérje láthatóan van elég a tányéron, de hogy aztán a szénhidrát miből származik, meg még a burgonya mellé meg kellett azt a kenyeret is enni, csak azért, mert így vagyunk szokva dolgokhoz, akkor ugye a zöldségfogyasztás, annak akár ugye csak a rost, az említett rost tartalma véget, hogy egyéb bonyolult ilyen fitokemikáliákat itt ne említsünk, tehát hogy valahogy így, aztán pedig a változatosságnak bizonyos elemei, tehát hogy én mai nap is olvastam egy e-mailt, egy hozzám érkező visszajelzés kapcsán, amiben egyértelműen büszkélkedett úgymond valaki azzal, hogy akkor minden reggel áttért a ZAP reggelire, ami ilyen javaslat nálunk nincsen. Tehát az, hogy én azt még megértem, hogy a reggeli croissantról én nem tudom, áttérek a ZAP reggelire, de ez egy lépésnek jó, de azért ez még mindig az egyoldalúság csapdáját jelentheti azért középbe hosszú. Tanács van akkor, vagy mondjuk, hogyha valaki preferálja az abot, hogy ő nagyon büszke magára tett egy ilyen lépést, mivel egészítse ki. Nyilván ebből a szempontból az egy kardinális kérdés, tehát ez kb. Már 20 év ezelőtt is természetesen gyógyászatban így tanultuk valamilyen egyéb körítésekkel, aminek alapösszefüggései amúgy jók, de erre az egyik válaszunk a kollégákkal az szokott lenni, hogy lehet akár többször enni zabos reggelit, ha nem is minden reggel azért, de mondjuk akár abban a formában, hogy én előtte készítek magamnak egy olyat, amiben van azért valamennyi zöldség, fehérje, tehát hogy a makrok egy része, tehát mondjuk valami zöldséges, tojásos dolog adott esetben, és utána a zabot, az csak kvázi egy ilyen desszertszerű, de inkább fogalmazok úgy, hogy keretként fogyasztom. Mert itt akkor egyéb szempontból kialakulhat a változatosság, vagy ugye olyan szempontokat figyelembe véve, amikor ugye már arról beszélgetünk, ugye a fehérjebevitel kapcsán, hogy melyik embernél hol van az a fehérjebeviteli küszöb, ami kellőképpen szabályozza az éhségérzetét. Ugye, hogy mennyi leucinnál mondja azt egyes esetekben a szervezetünk, ez nálam például elég magas, hogy én utána jól érzem magam, akár órákon keresztül, tehát nem az van, hogy még ennem kell majd valamit, meg ez így nem volt elég, úgy nem volt elég, és akkor ki mihez nyúl.
Tehát azért mondjuk férfiaknál le lehet azt mondani, hogy a reggelinél is, főleg fogyási célból, ha már van elég fehérje, az nem szokott ártani, hanem inkább ugye ezeket a folyamatokat előmozdítja. Valószínűleg a fehérje az egyik kulcs. Én személy szerint az a típus vagyok, akik próbálnak rábeszélni az akkás a fogyasztást, nem szeretem, mert nagyon hamar éhes leszek, tehát bármennyire túlpozom fel. Gyümölcsökkel, csiamaggal, valamilyen fehérje forrással biztos, hogy egymásra merül. Míg más azt mondja, nagyon sok ismerősöm, hogy ott 3-4 órára eltelítése, nagy összeperül van. Én pont nem ez a típus vagyok. Hát, te is kipróbáltad, amit említettem, hogy esetleg eszel előtte egy nagyon mennyiségben fehérjét, és akkor, hogyha utána van, akkor mi az, amit tapasztalsz. Nyilván ez a zsírnál is lehet így, és akkor ugye az előbb nézve, hogy a tengerérdetű ételektől fölmerült ugye az omega-3 bevitelnek is a kérdése, nem csak a szelén bevitel, és akkor így ugye, amit szoktunk gyakran emlegetni, hogy hogyan üthetünk többlegyet egy csapásra. Mert a szénhidrát bevitelnél ugye erre szoktuk mi azt mondani, hogy a többlegyet ütünk egy csapásra dolognál a változatosságon belül az egyik nagyon-nagyon előnyös dolog, hogyha a gyökérzöldség fogyasztásunkat tennénk ugye változatosabbá, és kvázi gyakrabban előfordulóvá, hogy akkor édes burgonya, meg sajnos egyéb olyan dolog, ami nálunk sajnos nehezebben beszerezhető, pedig a termelése és egyéb kérdések megoldható. Én találtam egy nagyon jó kifejezést, nagyon jól idézem, ez a B-típusú éhezés tőled, hogyha valaki tele van, mégis minőségi éhezésben él, ugye így fogalmaztál, hogy ezt hogy el lehet észrevenni magunkon, hogyha ez ránk is igaz. Ez ugye ehhez a témához némileg értő, ugye ilyen begyógyász kollégáink vagy ismerőseink között, meg dr. Varga Imre urológus barátom is szeretettel idézi ezt az összefüggést, de ő is nem véletlenül elsősorban ezt a gyerekkori elvizásnál szokta felhozni. Tehát itt alapvetően hogy arról van szó, hogy látható módon a kalóriabevitellel azzal nincsen gond, de mégis jelentkeznek ugye már egészségügyi problémák, ami jellemzően ugye túlsúly, elhízás, ennek akár az extrém formáiban jelentkezik, és az azt feltételezi, de ugye már a különböző formában ezt vizsgálják is, hogy viszont bizonyos mikrotápanyagok hiányoznak, vagy egyéb olyan anyagcsere zavarok keletkeznek, ami felgyorsítja ugye ezeknek a folyamatoknak a kialakulását. Tehát én azt gondolom, hogy ez elsősorban egy gyerekkori probléma, de vizsgálható, tehát akár nem csak hormonális összefüggések véget, pajzsmirigy ugye például, hanem akár mikrotápanyagvizsgálatokon keresztül, hogy mik lesznek azok a legjellemzőbb vitamin ásványok nyomelemek, amikből hiányt szenved a szervezetünk független attól, hogy mennyi kalóriát fogyasztunk, és akkor emiatt lesz ez egyfajta így kvázi emlegetett, vagy B-típusú éhezés. Akkor egy kicsit megint oda, talán legelsőnek hoztad be pont a orientetisztetnek a kalóriaszámlálás, hogy önmagában mindig kevés, és nem elég, mert figyelni kell azt is, hogy nyilván tápanyagdús és ott a tápanyagokon gazdag étkezés, hogy jól értem. Igen, ezt mi úgy is írjuk, ugye, hogy magas tápanyagsűrűségi étrend, ami nem csak ezekre a mikrotápanyagokra vonatkozik, hanem ugye megint az élelmiszertudományi szempontokból egyéb a növényi komponensekre, élelmirostokra, vagy ugye egy másik nálunk kedvenc téma, hogy mi az előnye annak pont ebből a szempontból, hogyha fülétől a farkáig igyekszünk az állatot elfogyasztani, és ugye már azt tudjuk, hogy a bicin, mint aminosav az miben található meg, és annak pedig ugye a pozitív hatása megint csak az említett anyagcsere folyamatokra. Tehát, hogy kvázi nagyon leegyszerűsítve, hogy a glicin fogyasztás növelése az egy fogyókúrás eszközként is hivatkozható. Vagy a kura vagy délte, ha már így behoztad, mert nagyon sokan szerintem nem tudják a különbséget, még mindig. Én egyiket sem szeretem így ebből a formában használni, vagy gyakran használni, mert nyilván táplálkozás terápiára is tekinthetünk úgy, mint egy diéta. Ez valakinek ugye, ami a kérdése most egy fogyókúra. Mert itt nyilván jobban szeretjük azt, hogy akár akkor a metabolikus szindrómát említünk, vagy inzulin rezisztenciát vizsgálunk, és azzal foglalkozunk, pajzsmirigy funkciókat vizsgálunk, és akkor azzal foglalkozunk. Tehát valahol ezekben a szempontokban, nem pedig akár ilyen rövid távú dolgokkal, vagy nagyon ilyen alapvetésekkel értekezve ebben a kérdéskörben.
Nekem mindegy igazából kinek hogyan könnyen megfogadni az ide vonatkozó tanácsokat, ahol különben az nem baj, hogyha valaki némileg a kalóriatartalmával, ételekkel már képbe került, ami sokszor nem bonyolultabb annál, hogy én leellenőrzöm egy adott csomagolt ételni, hogy ez mit jelent, mert ugye ez több veszélyes lenni, hogy akkor milyen hívószavak vannak egy adott terméken, hogy mivel próbálják a fogyasztót feloldozni, ugye, hogy szénhidrát csökkentett, vagy cukormentes, meg ezek a nagyon-nagyon veszélyes dolgok, vagy hogyha ezen belül mondjuk valamilyen szénhidrát számláson alapuló étrendelő már foglalkozott, és van ezzel tapasztalata, mert ez kiindulásnak jó, de mi sokszor sokkal egyszerűbbnek látjuk azt, hogy egy adott tányéron egy tál ételeket, tehát mint egy főétkezés mutatni, és akkor azon elhelyezni ezeket a paramétereket, hogy akkor ideális esetben körülbelül hogy kéne a főétkezéseinek egy tányéron kinéznie. Ez ugye izgalmas, meg úgy tényleg el lehet benne mélyülni, és nagyon sokszor érintettük már a hormonokat, a hormonrendszert, amit szerintem nem lehet kihagyni abban a képekből, hogy is vagyunk mi, és hogyan fogunk reagálni mondjuk egy diétára, vagy egy életmódbeli kérdésre, hogyan tud ez hasznosulni, és szerintem nagyon sok divatdiagnózis is lett. Inzulinrezisztencia, PCOS, pajzsmirigy gondok. Szerinted tényleg ennyivel több ilyen egészségügyi kihívással küzdünk, vagy ez ennyire könnyen csak így ráhúzható, mondjuk az emberek, vagy te mit tapasztaltok így a csapattal? Most a diagnózis, tehát ott ugye egy részben lehet az alapfelütés, hogyha a diagnózis a közegészségügyben ugye megszületett, és hogyha így nézzük, azért a pajzsmirigy működési zavarok, ez azért ebben az országban ezek tradicionális népbetegségnek számítanak. Az, hogy ez jobban képben van, az igazából csak a diagnosztikai módszerek fejlődéséhez köthető, tehát hogy mennyire könnyen, olcsón elérhető akár egy pajzsmirigy labor, vagy hogy én el tudok menni egy magán ultrahangra, amik amúgy szerintem tök rendben vannak, és ezek így fontos dolgok is. Tehát akkor ugye ez az alapfelütés, amivel lehet foglalkozni. És az inzulinrezisztenciára mi alapvetően úgy tekintünk, mint ugye a metabolikus szindróma egy konkrét ágára, és ezek az anyagcsere zavarok, ezek régóta azért képe vannak, ugye ezen belül egy verzió, ami egy mindennapi dolog, csak hát ez inkább a probléma az, hogy tehát a környezetemben is rengeteg ilyen, főleg férfi van, aki tudja, hogy van nem alkoholos, de zsírmája. Tehát mondták az ultrahangon is, meg a laboron is, ugye egyértelmű jelek erre utalnak, és ennyi, az adott esetben szerintem nem probléma, már pedig az ugye az inzulinrezisztencián belül is egy külön halmazt jelent, tehát hogyha már vannak testsúlyunkkal, vércukorral, inzulinnal problémák, meg nem alkoholos eredetű zsírmájunk, az kvázi a patológiás inzulinrezisztencia, ami jelentős mértékben növeli ugye a 2-es típusú cukorbetegségnek többek között a kockázatát, de 20 évvel ezelőtt is azt tanultuk természetgyógyászatban, hogy gyakorlatilag a magas vérnyomás, ha túlsúllyal jár együtt, akkor olyan mértékben csökkenthető, amennyit le fog az illető fogyni. Tehát, hogyha 20%-ot csökken a testsúlya, mert az amúgy ideális lenne, akkor 20%-ot csökkenhet a vérnyomással is. Ami ugye ugyanez a metabolikus szindróma kérdéskör. Tehát mi diagnózist ebből a szempontból nem állítunk föl, vannak nyilván olyan témák, tehát hogyha nem 30 embert érdekel egy téma egy előadáson, hanem 250-et, akkor annak nyilván mi is örülünk, mert az alapvetéseket, az ökölszabályokat azt ugyanúgy el fogjuk omega-3-ról, szelénről, pajzsmirigyről, egyebekről mondani, vagy az, hogy ezek akár otthoni eszközökkel is hogyan miként mérhetőek, tehát az, hogy vásárolunk pár ezer forintért egy újbegyes vércukor mérőt, az még szerintem senkit nem kell, hogy megakadályozzon, hogy ezt ki is próbálja. Ez lehet egyébként tudni csak így felsorolás szintjén, igen, ez a ökölszabály, vagy ökölszabály. Azt nem tudom, hogy ez 5 vagy 3, hát ugye ki mit, hogyan, mennyit szeret ebből befogadni. Ugye ezt mi általában megint csak úgy mondjuk 3 részre, mint az előbb már említettem egy ilyen összefüggést, tehát valamiért mi a kollégákkal ezeket a szent háromságokat szeretjük. Az egyik, hogy mik azok az ételcsoportok, amikből úgy érdemes kevesebbet legalább, vagy akár egyáltalán nem fogyasztani őket, akkor itt van néhány.
ilyen javaslat, tehát itt gondolunk akár a bőr étolajban sütött ételekre, a mára már ugye ismert ultra feldolgozott ételekre, mint fogalom, vagy szerintünk nyers tehéntejet inkább senki ne fogyasszon semmilyen formában, és már ugye ezek viszonylag könnyen lecserélhetőek, tehát hogy nem kell feltétlenül a kávénkban minden nap fél liter nyers tejet belerakni, hogyha ez esetleg amúgy okoz is gondot. A másik, amit mi úgy hívunk, hogy a nutrifunkcionális ételek, ezek gyakorlatilag ugye, amit az említett tápanyag és egyéb akár növényi komponensekre vonatkozó javaslatok, hogy akkor persze élelmirost bevitel, növényi színanyag bevitel, akár szuperélelmiszereken keresztül, miben milyen tápanyag található, és hogy a harmadik pedig, hogyha valakinek ezen kívül ezeknél az ökölszabályoknál van még igénye arra, hogy egyénileg ezt lehet-e tovább. Nyilván, hogyha az a diagnózisunk, hogy irritábilis bélszindróma, akkor az ott kézre esik, hogy ebből még mi következhet, de ahogy mondtam, ez lehet akár genetikai alapokon, hogy tényleg van-e genetikailag hajlamunk a tejcukor érzékenységre, hogyan hasznosítja a szervezetünk a vasat, és ebből jelentkeznek-e problémák, vagy ugye koleszterin anyagcsere zavaroknál. És akkor ide tudok említeni, tehát hogyha valakinél ez így, tehát pár példát, de úgy már szerintem elég sokról beszéltünk, hogy a halfogyasztás hazai növelése, ami nálunk abszolút egy ilyen központi, ha tetszik, ha nem, mert azt is bizonyára akkor sokan tapasztalják az interneten, itt a zavarosba halászás, amit fogalmaztunk, hogy valaki szándékosan azért nem hoz föl témákat, mert tudja, hogy a közönség nem pozitívan reagál, hogy nem tetszik majd neki, amit hallani fog. Tehát nem tudom, még vannak-e, de hát 5-10 évvel ezelőtt rettentő népszerűek voltak azok az ilyen kvázi fogyókúrás női programhirdetések, ami az volt a felütés, hogy nyugodj meg, mindent lehet majd enni. Igen. Én még látok ilyet. Igen. Bármit ehhez nem kell változtatni, vedd be azt, vagy nem tudom. De azt nem tudom, hogy vedd be azt, vagy ezt, hanem, hogy nem tudom, majd elhagyunk valamit a tányéról, hogy ez a gyakorlatban hogy lesz, vagy nem akkor esszük majd, amikor eddig ettük, de hogy ez az alapfelütés, ez nyilvánvalóan egy önmagában lehet egy olyan zavar, amit én sosem láttam, hogy ez hosszú távon hogyan fog jól működni, vagy hogy akkor csak egy-egy elemmel foglalkozni, hogy én akkor a fehérjébevitelt akarom mindenképpen akár drasztikus mértékben növelni, ha kell, ha nem, vagy csak más egyéb szempontokra koncentrálok, hogy akkor mennyit kell az edzőterembe tölteni, és ott akkor milyen edzésmunkát kell végezni ahhoz, hogy elérjünk valamilyen vágyott célt. Szerinted, mert ugye már többször behoztunk, valaki mondjuk ezt változtat, az már fél siker, valaki már mondjuk a kalóriákkal tisztában van, az is már nagy lépés. Tud ez szerinted nagyobb károkat okozni, ha valaki ilyen vakon próbálkozik, kísérletezik kvázi magá, mint hogy mondjuk egyből mondjam azt, illetve kap egy térképet mondjuk a testéhez, hogy neked szerintem a különböző mérésre elpapfelmérés laborok egyebek alapján ez javasolt. Tudunk ezzel rombolni? Én azt gondolom, hogy tudunk. Hogy milyen mértékben, az egy más kérdés, nyilván ez függ az illető felkészültségétől, vagy az egészségügyi problémáitól. Vannak szerintem, tehát egyszerűbb, mi sokkal jobban szeretünk ilyen egyszerű problémákról beszélni, mint például arról, hogy ha valaki látjuk, hogy kényszeresen, túlságosan alacsonyra viszi a kalória bevitelét, és ott az arányokkal, meg egyéb dolgokkal sincsen minden rendben. Vagy ez az időszakosság, hogy én mindig csak valami időszakban gondolok arra, hogy akkor a következő 20 kilót azt hogyan kellene majd valamilyen módszerrel leadnom. Nyilván az ideális az lenne, hogyha lenne kellő körültekintés, vagy egyéb szempontok, tehát nem a laborok, akár egyéb kivizsgálások, hogy az ultrahang, amit itt nem véletlenül az imént említettem, vagy hogy egy szakorvos az ő kompetenciákból mit és hogyan lát, vagy mit és hogyan magyaráz el. Tehát, hogy szerinte ez már miért probléma, vagy mi az, amit mindenképpen nyomon kell továbbiakban követni, és akkor ezt így kiegészíteni adott esetben azokkal a módszerekkel, amit mi beszélünk, beleértve az étrend kiegészítőknek is a
a kérdését. Előbb elgondolkodtam pont, és mosolyogtam is, hogy pont a zsírmájt hoztad be példának. Sajnos egyik családtagomnak volt ez rajta nem is tudom, melyik ilyen állapotszerűen lapján orvos által is él. Átsiklottak fölötted, egyik anyukám, egyik testvéremről van tényleg szó, és én kérdeztem vissza, hogy a latin múlvat rajta nem értek, de fordítottam, hogy ezt miért nem tekintjük megoldandó kihívásnak. 20x éves a testvérem, tehát hogy még sem éjjel egyformán nem menni. És azért mosolyogok ezen, mert hogy én azt látom, és ezt a szűk környezetemben is, ismerőseim között is, de másoknál is, hogy néha ilyen különállóként kezeljük, azt mondjuk, hogy elhízás, hogy ezek a problémák így egymástól függesztenek, holott ugye tényleg ott vannak a okozati összefüggések, hogy, és nagyon sokan küzdenek szerintem puffadással, emésztőrendszeri problémákkal. Ez már szerinted ok, vagy ez valaminek az okozata, és van valami a háttérben ilyenkor, ami által, mint tünet jelenik meg? Tehát egyrészben szerintem ilyen triviális problémáknál, hogy évtizedes vagy évszázados okokat, vagy nagyon bonyolult összefüggéseket keressünk, az már nem fontos. Nem csak azért, mert viszonylag jól tudjuk, hogy mi egy ilyen esetben a teendő, vagy hogy kinek van erre hajlama, miként alakul ki ez a probléma. Én ezt most itt nem igazán részletezném, hogy a közegészségügyben akkor ez hogyan van a köztudatban, vagy ki szerint miképpen van ez akár elmagyarázva, vagy kiemelve, vagy megemlítve. Ez nyilvánvalóan gond, tehát látunk 10 pár éves gyerekeket is, akiknek már nem alkoholos zsírmájuk van, és akkor ez vagy hosszú távon hogyan alakul. Sok olyan egészségügyi kérdés van, ugye, amit mondtam, hogy ebbe a szubklinikai állapotba tartozik, tehát még nincsen mellette más egyértelmű probléma a vérnyomásunkkal, ugye beszéltünk róla, akkor ezek így a háttérben maradhatnak. Nyilván más szempontból minél több embert érint, annál kevésbé fogja az alapellátórendszer inger küszöbét megütni. Ugye, ha látjuk, a inger küszöböt már ezek megütnek, azok a különböző megoldások, ugye GLP-1, az ottani kommunikáció, ami történik, vagy akár ennek az egész dolognak, én ezt már nem értek, de beszélni nyilván érdemes lehet róla, a szociopszichológiai összefüggései, amit így fogalmaznék, hogy a túlsúly elhízás problémával amúgy miért nem lát a magyar társadalom problémát? Mert nem látunk bele, tehát sem döntéshozói szinten nem látunk vele problémát, úgy tűnik, hogy egyéni szinten sem látunk vele problémát, különösebben közegészségügyi szinten sem látunk vele problémát. Erre nekem nincsenek meg azok a társadalomtudományi válaszaim, ami ide jól passzolna. De hát ez van, tehát hogy, és azt gondolom ezen belül, hogy főleg ez a férfiakat terheli igen nagy mértékben, hogy egyre gyakrabban és egyre nagyobb mértékben, hogy hogyan fordulnak elő ezek a jellegű gondok, amikből nyilván később lesz aztán majd össztársadalmilag is egyre súlyosabb gond. Ja, meg hogyha azt vesszük, hogy a B-élettengely létezik, és ugye gyakorlatilag most már ezt is egyre többen kutatják, hogy a táplálkozásunk az, hogy mit eszünk. Én úgy is szoktam fogalmazni, egyik legdirektebb kapcsolat gyakorlatilag a környezetünkkel, hiszen ugye az emésztőrendszerbe, onnan meg gyakorlatilag fel tud szívódni véráramba, bekerül hormonok által A-ból B-be eljut, most én nagyon zanzásítva, hogy pont amit most be is hoztál, hogy gyakorlatilag az, amit eszünk, az valójában hatással van a hangulatunkra, hatással lehet mondjuk egyfajta mentális köt kialakulására, vagy arra, hogy éppen mennyire vagyunk szorongóak. Igen, de tehát ebben az összefüggésrendszerben azért olyan sok konkrétumot még a mai napig nem ismerünk, mint az egyéb szempontból már ismert konkrétumok. Tehát, hogy az omega-3 hogyan hat az idegrendszerünk működésére, vagy a magnézium hogyan hat. Ugye ezek ennek azok az ökölszabályok, amik a bélagy mikrobiom tengelytől függetlenül is fontosak és működnek, mert tehát az majd még a jövő zenéje, függetlenül attól, hogy már ezzel a témával is foglalkozunk, amennyire a kompetenciánkba tartozik, mert itt azért már nagyon nem árt, hogyha valakinek vannak kellő genetikai alapismeretei, ami hát mondjuk, hogy majd nem nagyon van ebben az országban, már hogy ezen a konkrét területen, és emellett akár megint orvostudományi, biológiai, tehát hogy akkor a baktériumokon belül, meg azon kívül, meg mint, meg aztán akár a táplálkozástudományi. Jelleg nagyjából az a konszenzus az előző téma, meg a bél, a mikrobiom kapcsán, hogy
ugye, hogyha sokszínűség megfelelő, az általában egy jó védőfaktor, hogy súlyproblémák, vagy bármi ebből hormonálisan, idegrendszerileg és egyéb gond kialakuljon, hogyha a bélföld sokszínűségével is van baj, akkor az fokozhatja ezeket a dolgokat. Ugye itt ki lehetne emelni csak az előző példán a vágyfüleknek, hogy ugye azt látjuk, mert az a német labor, akivel mi együtt működünk az ilyen dolgokban, azért eléggé rendesen kommunikál, hogy az úgynevezett proteobakter nemzetségbe tartozó törzseknek a bélben nagyobb jelenléte, az a zsírmály hajlamot, vagy a zsírmájnak a kialakulását jelentős mértékben fokozza. De amikor úgymond ilyen fiatal kutatókat erre a témára ilyen gyakorlati jelleggel így ráállítunk, akkor viszont megoldásokat nem nagyon találnak, hogy akkor most konkrétan azok, amit eddig is tudtunk, tehát hogy a Berberis aristata nevű növény egész komplexen jó erre a problémára, étrendünknek a megváltoztatása, alvásmozgás, stb. Tehát itt azért még a lényegi összefüggéseket az eddig ismerteken kívül várnánk, hogy akkor ebben az egyre komplexebb, bonyolultabbnak témő témában akkor hogyan lehet valóban alkalmazható megoldásokat javasolni, akár probiotikumok, vagy bármilyen egyéb étrendi tekintetben. És említetted, hogy a német együttműködő partneretek által ugye vannak már különböző kutatások, vagy nekik ugye már akár szakcikkek. Van szakadék még mindig, és mekkora a szakadék így a magyar, tehát a hazai vonatkozásban, akár társadalmi szinten, tudományos szinten, táplálékostudományilag, és mondjuk a nemzetközi menti elég sok nemzetközi partnerrel vagytok kapcsolatban, sőt, te be is hoztad, ugye voltál is. Hát én úgy fogalmaznék egy részben, hogy úgy általánosságban Németországban például a táplálkozáson való változtatás, az kvázi egy tabu téma. Tehát ők ezt nem annyira szeretik pecegetni, hanem vagy csak így nagyon felületesen, vagy ilyen nagyon-nagyon óvatosan, ők sokkal inkább kiegyezik a dolgokat akár a laborvizsgálatokra, illetve hogy abból akkor milyen terápia, gyógyszeres terápia, vagy akár ilyen étrendkiegészítő jellegű terápia következik. Más esetben, tehát bizonyos étrendi megközelítésekben azért nyilván az angol száz országok erősek, tehát Egyesült Államok, Egyesült Királyság, Ausztrália, onnan mi sokat táplálkozunk, de igazából ugyanazokat a kutatókat vagy felületeket követjük, és megint elsősorban még egyszer ezen az evolúciós alapon, vagy a táplálkozástudományi alapon, mint amilyen ugye Ausztrália és az alacsony FODMAP étel lenne. Az elérés az különben jó, csak mondom, hogy ezekből az információkból ki mit tud aztán a gyakorlatban alkalmazni, az nem gondolom, hogy sokat javult volna az elmúlt évek során. Sajnos. Én mondjuk ugyanezt látom egy kicsit az izomtömeg növelés kérdésénél, ha már ugye fehérjékről is sokat beszéltünk, ugye nagyon sokszor az van a köztudatban, hogy akkor együnk sok fehérjét, hogyha izmosabbak akarunk lenni. Közben meg ugye az is valahol igaz, hogy akkor előre haladtál, mert ugye ha önmagában nem teszünk meg semmit, ugye csökkenhet az izomtömegünknek a mennyisége, ami talán már nem is újságbeli kérdés lehet, hanem egyfajta elbiztosítás is, hogy ezt fenntartsuk. És te többször behoztad a GLT-1-et, mint olyan. Ezt, hogyha egy kicsit így a vájszülőeknek, laikusoknak meg kéne fogalmazni, hogy mik ezek a GLP-1 alapok, hogy esztószerek, és mit érdemes erről tudni, hogyha lehet egy kicsit mesélni. Ugye egyenlőre mi ezt a témát különben azért részletében nem követjük, mert ugye nem tartozik a mi kompetenciánkba, hogy akkor a gyógyszerfelírás, ezeknek a típusú gyógyszereknek az alkalmazása, azt látjuk, hogy ez egy abból a szempontból probléma, vagy hát több szempontból lesz ez probléma, hogy az alapkommunikáció ugyanaz, majd rajtunk kívül valaki megoldja ezt a problémát, igény szerint, hogyha 3 évente kell rá visszatérni, akkor majd az úgy működik. Ugye másik oldalon megközelítve, tehát, hogy ha egyéb szempontokat nézünk, hogyha valakinek ezt így könnyebb már, amit én ugye ilyen jellegű kutatásokat olvastam, tehát ugye a dohányzásnak ugyanez a hatása. Tehát amikor ugye azt hallottuk, hogy én leraktam mondjuk természetesen, ami egy jó dolog, a cigarettát, és följött rám 5-10-20 kiló, az ugyanez volt, tehát ugye GLT-1 agonista hatása van a dohányzásnak. És ezt jól tudják ezek a cégek is, mert már azt látom, hogy kezdik kiterjeszteni ilyen irányokba is, tehát egyéb kvázi függőségekre, mint ugye az étkezés tekinthetünk így
ezt a kérdéskört. Tehát én megint begyógyász kolléganőt idézve mondhatnám azt is, hogy lehet ez egy jó dolog, hogyha ezzel elérjük azt a vágyott célt egyszer, amit fölmerült, és utána sikerül mondjuk a normál testünket megtartani, ugye az alvás, egészség, sport, étrend lóban, ami nem ezt látjuk, hogy ez történne, és azért sokkal inkább ugye arra koncentrálunk, hogy ezekből a típusú gyógyszeres megoldásokból, mert léteznek különben ilyen jellegű továbbképzések is, milyen mellékhatások, azon belül, ami ránk tartozik, milyen tápanyaghiányok következhetnek be. Tehát a túlzott mértékű kalóriadeficitből, hogy például mondjuk a szénhidrát jelentős csökkentése hogyan fog alvászavart okozni, hogyha kevés a kalória, és az mikrotápanyagokat sem tartalmaz megfelelően. Tehát azt már látjuk, hogy a vasérmes vérszegénység az itt egy alapprobléma lesz, de hogy a csontritkulás ugyanez a helyzet. Tehát amikor már ilyen komplex, megint B-típusú éhezés következik be, ezeknek a készítményeknek az esetleges túlzott vagy nem megfelelő mértékű használatából, és ez lehetne egy felütés, csak nem tudjuk, hogy van-e rá érdeklődés, mert én azt gondolom egy részben, hogy aki ilyen kezelésekkel vállalkozik, az nem biztos, hogy érdeklődik az életmódváltás. Mert amerikai reklámokban ezt láttam, tehát, hogy lekapcsolom az amerikai tévét, ahol rengeteg ilyen reklám van már, ott nem azt látom, hogy ez lenne kommunikáció, hogy akkor az életmódváltás, meg egyéb ilyen jellegű előnyök, de hogy amikor már a publikációkban feltárnak mikrotápanyaghiányok, tehát egyéb problémákat, akkor arra mi hogyan tudunk esetleg megoldásokkal szolgálni. Tehát ha kevesebb a kalória, akkor az hogyan alapuljon, és ehhez kapcsolódóan pedig ugye a mikrotápanyagoknak is a bevitele. Mert szerintem ez nagyon hasznos, nagyon sokan nincsenek ennyire tisztában ennek akár a kofeírataival, meg a megfelelő használatával. Hát nem betegtájékoztatók, meg nem olvastam egy ilyen esetben, de azt azért mindig érdemes. Tehát ugye a betegtájékoztatóban feltárt összefüggések, ugye azok komoly tényeken alapulnak, aminek ugye az a célja, hogy ami ott szerepelt, azért nem lehet perelni a gyártó céget mást, és akkor onnantól meg, hogy az egyéb... Itt kellene hallani, tehát én nem voltam még olyan orvosi konferencián, ahol mondjuk a kontra téma lett volna, hogy amikor ki mit tapasztal, vagy mivel kéne ezt kiegészíteni, de nekem van otthon olyan amerikai szerzők általi könyv, ami csak arról szól, hogy bizonyos gyógyszerhatóanyagok milyen tápanyaghiányokat tudnak előidézni, és hogy akkor azokkal érdemes-e, mint legalább kiegészítő foglalkozni. Ó, köszönöm szépen. Én szándékosan hoztam be ezt a sok-sok kérdéskört ide, mert azt gondolom, hogy tényleg rengeteg témába el lehet ebbe mélyülni, vagy rengeteg irányban, és rengeteg útvesztő is van, hogyha az ember így nekívül, és akkor én most kitanulom magamat, fogalmazzunk így, és tényleg ezért gondoltam, hogy kicsit kanyarodjunk vissza az alapokhoz, amik beleértendő, itt maga az energia szükségletünk, alvás, pihenés, egyebek, a táplálkozás, azt látjuk, hogy nem egy ilyen egyszerű munkafüzet, ami mindenkinek igaz tud lenni, de ugye te veled fognak találkozni a kedves érdeklődők majd októberben a Longevity Summitunkon, és hogy az étrendkiegészítők lesznek fókuszban a különböző vitaminok, ásványok fogyasztása. Mit látsz ma, így 2026-ban van olyan ember, akinek szerinted semmilyen étrendkiegészítőre nincs szüksége? Elméletben van ilyen, gyakorlatban nincsen. Tehát most vagy az összkép alapján mondom, tehát hogy és nem véletlenül említettem, tehát hogy én a környezetemben is kevés olyan embert ismerek, aki mondjuk elfogyasztja heti 1 kiló tengeri eredetű ételt. Ugye itt egy kérdés van nyilván, ami ebből a szempontból szigorúan nézve az elméletben sem igaz, ugye az a D-vitamin, és annak legalább ugye az ősztél tavasszal való pótlása, ezt nem tudjuk étrendből bevinni, már főleg abban a mértékben, ahol ugye az előnyöket ismerjük, mert ugye az én előadásomnak az egyik témája, ugye mi ezt nagyon szeretjük, tehát hogyha valaki csak ezért követ minket, akkor már mi örülünk, hogy ugye ezeket az ilyen megjegyezhető furcsa szavakat, vagy az ehhez kapcsolódó definíciókat ugye így súlykolni, B-típusú éhezés, szelén hiány, vízimajom elmélet, tehát szerintem ez az, amiben minket nem nagyon lehet abból a szempontból pellengére állítani, 15 év ezt mondjuk, és ez 15 év múlva is azt gondolom, hogy így lesz. Itt ugye ugyanez az úgynevezett U-görbe, ugye ami megint inkább egy ilyen
biológiai jellegű kérdés, egy adott tápanyag hiányairól mit tudunk, a túladagolásnak van-e egyáltalán kockázata, vagy hogy jelentkezik ilyen jellegű probléma. Ez a D-vitaminnal extrém, tehát hogy igazából nagyon extrém mennyiségekben sem tudunk arról, hogy ez bármi gondot okozna, de hogy például ugye D3 vitamin pótlásánál, mint étrendkiegészítő, az U-görbénél mik azok a mennyiségek, amikkel mindenképpen kell foglalkozni. Ez, ahogy említetted, a Covid alatt valóban sokat javult ez a fajta tudatosság, hogy most hogy van, az már egy más kérdés, mert nyilván hozzátennénk azt, hogy laborba is érdemes rendszeresen elmenni, tehát mondjuk legalább egy évben egyszer ne felejtsük el a D-vitamin szintünket meg is méretni, és akkor ez úgy lesz ideális. Tehát ugye a szelén, mert hogyha itt tehát van ugye, azért mondom, ezeket néhány étent kiegészítve, amit mindenkinek jó szívvel javaslunk, ez a 2. A harmadik, de ez kicsit megint ilyen hazai dolog, tehát hogy szerintem Szent-Györgyi Albert országában nekünk magyaroknak arra kellene büszkének lennünk, és ezt a világ minden pontján hirdetni, hogy mi C-vitamint szedünk, mert hát van itt nekünk egy Nobel-díjasunk, és ő amúgy nem keveset mondott, tehát hogy és az U-görbé, ez amúgy mai ismereteink szerint egy passzoló adat, tehát hogy egy 1500 mg C-vitamin per nap, egész nyugodtan és minden probléma nélkül, és akkor ugye hát a magnézium itt, mert fölmerültek itt idegrendszeri témák, nem akár a fáradtsághoz is ezt kapcsolódik, de tudjuk, hogy akinek már anyagcsere zavarai vannak, annak magnézium hiánya is van, tehát a 2-es típusú cukorbetegeket, a vizsgák azok mind magnézium hiányosak. Mi volt előbb a tyúk vagy a tojás, hogy valószínűleg a 2 dolog sajnos egymást is erősíti. És hát nem véletlenül megint a szelénhez hasonlóan, meg az omega-3-hoz és a vízimelmélethez, ugye a hazai lakosság jót fogyasztása az szerintünk egy súlyos probléma. Tehát ha valaki csak ezeket megjegyzi, és akkor innentől lehetne a mennyiségekbe, meg a formátba belemenni, de az előadáson azért ugye téma lesz, meg erről is viszonylag sokat beszélünk, meg mi magunk is ugye fejlesztünk és gyártunk is ilyen készítményeket, és akkor ezen kívül az, hogyha van-e valami feltárt olyan akár genetikai összefüggés, vagy tipikusan olyan egészségügyi probléma, amihez még tudunk célzottan kötni étrendkiegészítőre, én csak egyet emelnék ki, mert az mindenkit érinteni fog, ugye a kollagén szintézis romlása az évek előrelatával, nőknél a menopauza környéken egy extrém drasztikus romlása ennek, és hogy ugye ennek a fő szabályzó az a szilícium, és akkor azt milyen mennyiségben, milyen legideálisabb formába kellene, azt gondolom, hogy longevity szempontjából mindenkinek pótolnia. Tehát, hogy az alapokon kívül így összerakni ezeket az egyéb szempontokat. Mert ugye rengeteg olyan longevity készítmény kapható az Egyesült Államokban, sőt én ezt látom a fő irányvonalnak, ami amúgy az étrendi hiányosságokra alapul. Tehát, hogy azért szedd ezt, vagy azt, vagy amazt, mert azt feltételezem, hogy úgyse etted meg. Tehát nyilván én azt feltételezem, hogy az omega-3-at úgyse etted meg, a kollagént úgyse etted meg, a B-vitaminok jelentős részét úgyse etted meg, akkor vagy a fitokemikáliáknak, tehát fiszetinnek, stb. Úgyse etted meg, akkor azt le tudom hivatkozni, hogy az miért lesz jó hosszú távon. Szerinted sok pénzt dobunk ki az ablakon, akár fel sem szívódó vitaminokra, meg ilyen felesleges étrendkiegészítőkre, amire azt mondják, hogy most tutira kell, ez most fontos. Anélkül sok mindent elárulnak, mert nyilván nem szeretném elővenni az előadásodat. Ezt nem, én itt nagyon nagy ellenmondásokat látok, tehát hogy van, aki egyáltalán nem, vagy nagyon keveset fogyaszt, tehát most az alap európai piacon a C-vitamin, meg a D3 vitamin, azt nem tudja nagyon elrontani. Tehát, hogy ott nem tudunk olyan hibát csinálni, hogy az extrém, nem tudom, sokba kerüljön, és nagyon rossz terméket veszünk. Kívánok egy példát. Folsav vagy folát, mert azután én nagyon-nagyon sok cikket olvasok, hogy itthon ne a folsavot fogyasszunk, hanem folátot, de közben én ezt nem értek, mint hogyha a folát is egyébként a folsavnak egy formája lenne. Hát mert itt sok az ellentmondás, meg nyilván az adott készítmény tekintetében megint ez a némileg zavarosba való halászgatás, hogy ki szerint akkor itt milyen szempontok. Ezt én most nagyon leegyszerűsítve úgy közelíteni, meg ezt mi gyakorlatban is így szoktuk, hogy mindenki, akit ez a téma érdekel, nézesse meg, hogy van MTHFR mutációja, pár 10 000 forintos dolog,
amikor még bármit elkezdene pótolni, vagy ha már pótolt valamit a homocisztein szintje, és ezekből már el lehet dolgokat dönteni, hogy jó lesz a folsav, vagy lehet, hogy tényleg ki kéne próbálni valamilyen biológiailag aktívabb készítményt, és akkor azt szerint válogatni, hogy akkor igen, most metiltetrahidrofolát vagy folinsav lesz a jó, illetőleg azt hangsúlyozva, hogy a friss, teljes értékű ételek esetén ez mindegy. Tehát, hogy azok mindenhogyan a legideálisabb, csak hogyha már vannak kialakult problémák, akkor lehet ezt tovább egyénileg ezt a kérdéskört bonyolítani. Tehát mi valahogy ezeket a szempontokat. Amúgy meg a másik oldalon én nagyobb problémát látok a hazai lakosságnak alapvetően a gyógynövény használati szokásaival, meg az oda vonatkozó ismereteivel pro és kontra. És emiatt nyilván ezzel mi az átlagnál óvatosabbak vagyunk, és ez főleg az idősebb korosztálynál egy ilyen nehéz kérdés, hogy az adott gyógynövény az mire jó, ottak a minősége az éppen milyen kategóriába esik, és amúgy meg a mellékhatások kellene, hogy esetleg számítsanak. Lassan a végéhez közeledünk, nem szeretnélek már sokáig faggatni, de annyira éltes egyébként téged hallgatni, mert látszik, hogy ugye a szenvedélyed. Egy olyan kérdést engedj meg, hogy mi volt a te személyes indítód, ilyen hajtóerő, ami tényleg erre az útra vitt, mert mondtad, hogy építészmérnökként kezdted, de hogy volt-e valamilyen személyes indítatás, hogy ennyire? Már hogy agrármérnökként... Igen, az egészségtudatossággal, táplálkodással, hogy ilyen szinten utas másoknak ebben az egész, mondjuk úgy táplálkodási útvesztőben talán te is szoktátok ezt a kifejezést használni. Mert azt látom, hogy nagyon-nagyon még tudásod van, és te ezt tényleg élvezettel tanítod is, adod át, és foglalkozol vele. Én sokat tudom visszavezetni, hogy alapvetően engem az élelmiszer előállítás, élelmiszer feldolgozás, gyártás, ezek, amik érdekeltek, így középiskolás, vagy ezeknek a biológiai jellegű összefüggései alap szinten, meg aztán az értelme vonatkozásában, és akkor ez így fejlődött valahogyan. Nyilván abba az irányba, hogy az is egy alap cél volt, hogy ez egy fajta vállalkozásként valósuljon meg, tehát, hogy élelmiszerekkel, élelmiszeripari termékekkel foglalkozni valamilyen vállalkozás jelleggel, és akkor ez ugye a táplálkozás tudományi vagy az egészségügyi szempontok hogyan miképpen kapcsolódtak hozzá. Itt igazából csak olyan mérföldköveket tudok felidézni, most túl azon, hogy én milyen profilú cégnél dolgoztam az Egyesült Államokba, de ott mondjuk 2008-ban nem a gyógyszertárba bemenni, hanem bemenni egy nagy fejlett, mondjuk bioboltszerű, tehát ilyen ételkiegészítő boltból jött, akkor mit látott az ember? Tehát, hogy az számomra ilyen elképesztő volt, hogy ott mekkora különbségek, vagy hogy az előadótól mit lehetett kérdezni, és hogy az a jellegű piac, meg az ottani termékek, akár amit mi gyártottunk, vagy amit lehetett volna gyártani, vagy egyéb formában a hazai piacon kapható dolgok, és akkor ez valahogy így, meg ennek az ismeretterjesztő jellege, hogy akkor egy előadáson, vagy akár egy ilyen félnapos workshop jellegű tréningen mit és hogyan lehet átadni. Akkor így voltak ebben olyan típusú állomások, ami végül ahhoz vezetett, amit most ebben a kérdésben látunk. Egy gyors kérdést engedj meg itt zárás előtt a végére. Csak hogy valaki mondjuk csak belenéz a beszélgetésbe. Mi az első dolog, amit reggel megiszol vagy megeszel? Hát az alapvetően nálam ivás szempontjából az víz szokott lenni, vagy valamilyen nem hideg egyéb folyadék. Tehát ez lehet akár koffein nem tartalmazó, valamilyen ilyen teaszerű ital, tehát mondjuk egy gyömbértea úgymond. De ez általánosságban véve víz, meg az egyéb szempontok alapján, mert ugye ez például irritábilis bélszínű egy alapjavaslat, hogy az jó, hogyha nem hideg, vagy tehát, hogy langyusabb, vagy egyéb szempontok. Máskor én azért nem feltétlenül szeretek minden elemével az én étrendemnek
úgy bemutatni, vagy beszélni róla, mert ott ugye akkor az egyéni szempontokban nem biztos, hogy bele tudunk minden esetben menni, de nálam például jellemző, hogy a reggeli az kitolódik, ezt Szabó Dániel kollégámmal, amikor beszéltek, tehát ő egy reggelizős típus férfi, én nem. Tehát, és ez 30 éve legalább, amióta úgymond én az eszemet tudom, ez így van. Tehát, hogy és akkor ez van, hogy természetes módon kitolódik, és akkor nyilván itt mi is foglalkoztunk olyan dolgokkal, hogy akkor ki szerint mi volt az a golyóálló kávé, ami pár éve népszerű dolog volt, ma már senkitől nem hallom, pedig voltak benne ilyen logikai dolgok, és gyakorlatilag nem volt veszélye a kipróbálására, hogyha valaki ilyesmikbe gondolkozott. Ezt megint csak úgymond a vágyfőrűeknek hozom föl, mint ilyen jellegű témák. És akkor én általában, de ez ha teltem minden esetben így van, akkor én kvázi egy ilyen késő reggeli, korai ebédnél valamilyen egytálétellel fogok kezdeni, ami ha valaki megnézi, az lehet, hogy tök úgy néz ki, mint a vacsorám, vagy bárki másnak az ebédje, ha éppen az a főétkezés. És akkor ott annak ugye a fehérje zsír tartalma, tehát az én alapétrendem az relatíve magasabb fehérje zsír tartalmú, meg akkor, ami hozzájön az említettekből, ugye zöldségek, élelmiszeros toxinanyagok vonatkozásában. Ebből különben az is következik, hogy jellemző módon nekem a 3 megfelelően időzített ilyen egytálétel jellegű főétkezés az elegendő is a nap folyamán. Nekem nincs igényem arra, hogy én ételt tartsak magamnál, vagy valamit nassoljak. Erről meggyőzni is elég nehezen lehetne, hogy ugye ezeket a típusokat is ismerjük, ugye az ilyen jellegű étkezési szokások tipizálása, az például az Egyesült Királyság viszonylag előre haladott, hogy ki az, aki én például inkább egy ilyen lakmározó típus vagyok, ahol a vacsora az, amire jobban oda érdemes figyelni. Kettő gyors kérdésem van még. Szerinted a legalulértékeltebb és legolcsóbb hétköznapi szokás? Úgyhogy csak egy-két mondatban válaszolhatnál. Hát ez igaz az alvás. Némileg magam ellen beszélek, de ez amit ugye mint egy konklúzió akkor is látunk, amikor valakinek ugye akár az egészség egyéb szempontjait is érdemes figyelembe venni. Ugye ezt szokta férfiaknál említeni, hogy ha az úszógumi az, ami a végén nem nagyon akar távozni, akkor az edzés és az étrend után az alvással még nagyon kéne foglalkozni. Étrendi szempontból én azt gondolom, amit az előbb már különben említettem, hogy az ilyen egyszerű, kiegyensúlyozott egytálételeknek a fogyasztása, amit szerintem alul értékelünk, hogy annak a komplexitása, meg az egyéb szempontjai, azok mennyire egyszerűen és jól tudnak működni, és ezt igazából ilyen sütőben sütött rakott ételekig bezárólag érteném, hogy a magyar konyhában ugye pörkölt, meg egyéb formában tökéletesen tradicionálisak is. Szerintem már vízfogyasztás nem különösebben kiemelni, inkább csak annak az egyszerűsítése, hogy akkor az tényleg legyen folyadékon belül valamilyen ilyen egyszerű dolog, mint maga ugye a víz. Szuper, kaptam egy 3 szokást is. És utolsó kérdésem, hogyha csak egy mondatot megfogalmaznál, amit a kedves hallgató a mai beszélgetésben magával vigyen, az lenne. Mindig arra jutunk egy ilyen beszélgetésben, én magam is, meg gondolom, aki egyéb szempontból meghallgatja ugye a résztvevők közül, hogy az egyéni szempontokkal mi azt gondoljuk, hogy mindig érdemes és jó is foglalkozni, tehát hogy nem csak az ilyen általános alapvetésekkel, hanem azok után valamennyire keresni, feltérképezni és foglalkozni az egyéni szempontokkal. Ákos, én nagyon szépen köszönöm a mai beszélgetést, és neked is köszönöm, kedves hallgató, hogy itt voltál velünk. Azt hiszem, azt elmondhatjuk, hogy a táplálkozásunkat rendbe tenni nem annyira fekete és fehér, egyáltalán nem biztos, hogy annyira egyértelmű, és érdemes tényleg itt is szakemberhez fordulni, hogy egyedileg meg tudjuk, hogy mik az igényeink. Ha pedig még tanultál Ákostól, vagy hozzá hasonló szakemberektől, akkor javaslom, te is tarts velünk október 10-én a Longevity Summit Hungary Európai Event Centerben. Látogass el, ne jegyed, tarts velünk te is. Szia!